tetszett tapintani, ugyanis számomra a hajózás és a tengeri szakma és minden szívemhez legközelebb álló, de de igazából nekem csak egy eszköz. A legfőbb érték számomra a szabadság érzete, legalább én azt érzem. És abban a pillanatban, ha én függök valakitől, onnantól nem érzem magam szabadnak. Én olajtás alatt föl nem akarok függeni, úgyhogy valóban csodálatos, szerintem a tengeri vitorlázásban igazából bárhova idézőjelben el lehet jutni vitorláshajóval. Bár ez nem mindig működik, az egyik jó barátom most fordult vissza, az északnyugati átjárót akarta, ugye itt Grönland mellett elhajózva, itt akart átmenni a Csendes-óceánra, de szeptemberben befagyott és vissza kellett, hogy forduljon. Úgyhogy limitek vannak, de ha az ember jól időzik és megfelelően felkészül, akkor elvileg bárhova eljut. És érdekli magát sokszor kötni valamilyen biztonsági része. Igen, hát ha esetleg megkérdezné valaki, hogy mi a fő veszély, az egyik fő veszély az nyilvánvalóan az, hogy megállok a hajótól. Igen. Azt hiszem az izraeli hadiflottánál lehet, hogy csak vicc az egész, de azt mondják, hogy az, aki úszni tud, az nem alkalmas, mert az nem lojális a hajóhoz, tehát nem akar megválni a hajótól, de hát ez nyilván egy csak ilyen vicces dolog. De való igaz, hogy a legfontosabb dolog például, amikor szólóba vitorláztam, hogy nem hagyom el a belső hajóteret, anélkül, hogy ezt a kutyahámot magamra ne öltsem, és abban a pillanatban, hogy én kibújok a fedélzetre, abban a pillanatban becsatolom az adott oldalon magam egy ilyen, úgy képzeljünk el, mint a kutyát, mikor futóláncra kötjük, akkor képesek vagyunk hajótól hajófarig. Hát nem olyan mozogni, de a hajóhoz egy 6 lábas, tehát durván 2 méteres kötéllel rohangászni. Igen? Hajós babonákról tud-e mondani? Hát én nagyon babonás vagyok. Pénteken soha nem indulok hosszú útra, ez nálunk egy alapszabály. Pénteken? Tessék? Pénteken nem. Ugyanis De nem arra gondolok, hogy Balatonarádról Siófokra, hanem hosszabb útra, és nem szívesen keresztelünk át hajókat, pontosabban, ha nem nevezünk. Tehát a hajónak van egy személyisége, és én rossz előérzettel vagyok, hogyha egy hajót átkeresztelünk. Hát, óvadaton ezt tettük mi megkezdtük a Duisburgi hajót, tehát nem maradhat Duisburgban angyal robogó alatt, tehát rába lesz belőle, de meg kell adni a módját annak, hogy a pezsgőt egy hölgy durrancs el a hajó órán, lehetőleg valamilyen papi áldásban részesüljön a hajó, és szóval megvan a protokoll, hogy hogyan tesszük ezt milyen más babonák vannak. Hát fekete macska nem számít, az nem sokkal. Ugyanis az a helyzet, hogy az apósom tengerész volt, a lányoknak az édesapja, és egyszer az egyik kapitány azt mondta neki, hogy Gazsi, te nem leszel jó tengerész, mert a sapkádat levitte a szél a fejedről, ahogy ment volna be a hajóra. Igaz, hogy a tengerész sapka nem süllyedt el, de azt mondta, hogy te inkább maradjál valahogy. Nem értettem pontosan, hogy is volt, mint most a lányok jobban tudják. Hát én inkább érzelmileg kötődök ezekhez a bizonyos sapkákhoz. Tehát volt ami sapka, amiről lemondtam, és nem fordultam vissza érte. Erre mondják, hogy a honfoknál bizony emberért se fordultak vissza, mert a hajó rakományát, a hajó legénységét és az egész expedíciót veszélyeztette, át hagyták veszni, mert kritikusan. Ugye erre mondják, hogy a hajó parancsnoka az Jóisten után az első, tehát ott neki a felelőssége az, hogy a hajó legénysége túlélje a helyzetet, és hát ha egy ember áll rá, hát sajnos ez van. Ez egy kemény világ. Úgyhogy bár, mint tudjuk, ez igazából már a múlté, mert úgy szoktuk mondani, hogy régen fából voltak a hajók és vasból a tengerészek. De visszatérve a sapkára, volt egy sapka, ami lement a fejemről, és visszafordultam, mert ez az én nagyapámnak, aki felderítő pilóta volt az Isonző vonalon első világháborúban,
volt a pilóta sapkája, és hát azt nem hagyhattam ezt. Sajnos a sapka azóta használatlan, a sósvíz, a bőrt úgy megviselte, hogy nem gondoztam azonnal, úgyhogy összement, úgyhogy már csak valóban családi relikvia. És nem lett semmi probléma a hajó? Nem. Meg az akkor azt mondta a kapitány, hogy nem lehet hajózni az ő hajóján, mert ez egy olyan jel, hogy el fog süllyedni a hajó. Hát azért vannak különleges, hogy mondjam, lokális szokások, meg babonák. Az amerikai vitorlásoknál tanultam, hogy nem szabad banánt vinni a hajóra. Hát meglepett a dolog, mert jól tudjuk, hamar megromlik a banán, de állítólag náluk ez rosszat jelent. Hát én nagy banánimádó vagyok, úgyhogy én csak bekapcsolom, amíg lehet, aztán. De hát vannak nyilván helyi rigolyák. És volt valami baleset, vagy emberéletet veszítettek a utak során, amikor mentek? Hát nekem a legrizikosabb vitorlás utam az egyértelmű. Tehát ha valaki megkérdezné, akkor provokálom önmagamat. Ha valaki megkérdezné, mi volt mondjuk két földkerülés között a nagy különbség, akkor azt mondanám, hogy a szóló földkerülés elsősorban szakmailag, fizikailag, emberileg jelentett a maraton jellegénél egyszer kötök ki. Tehát azt képzeljük el, hogy Gibraltár után Perth 4 hónap, 1 nap kikötés nélkül. Tehát az elég hosszú idő mindenféle emberi kapcsolat nélkül, bár sokszor egész kellemes. De mondjuk, mikor megkérdezte Gibraltárban a tisztviselő, a város pénzügyőr, amikor befutottam a kör végén, hogy mi volt az utolsó kikötője, akkor mondom, hogy Fremantle, Nyugat-Ausztrália, akkor azt mondja, ketten foglaljon helyet. Hogy az 4 hónap, 18 nap kikötés nélkül. Tehát ez egy olyan maratoni igénybevétel, amire a mai vitorlázóknak ezekkel a gyorsasági hajókkal semmi szüksége nincs, mert körbe mennek 2-3 hónap alatt. Tehát egy egészen másfajta igénybevételről van szó. Tehát visszatérve az alapkérdésre, hogy addig a szólóföldkerülésnél ugye a probléma, hogy 24 órán keresztül nem tudok szolgálatban maradni, már pedig előírja a hajózási szabályzatot, folyamatos figyelőszolgálatot kell, már kvázi itt bűnös vagyok, mert nem 24 órás egy éven keresztül nem lehet 24 órás térni. Tehát ilyen szempontból... Tudsz visszaadni, mert tudom. Hortikálnál, nem, ez még illetőben van. És itt vagyunk most. 2014. Várjál először Maklát. Igen, Maklát. És azt mondja, hogy 24. És akkor itt van hátul a DVD. Igen, nagyszerű. Jó, és mindjárt várjál, előkarásom a pénztárcámat, egy pillanat.